Üdvözlet mindenkinek, ez az Andrew City Life szokásos pénteki tartalma, a pénteki stratégiák, ahol minden alkalommal egy vagy több felvonásban egy valós idejű vagy körökre osztott stratégiát láthattok. Jelen esetben a Dune Spice Wars-t, amelyet az előző héten már elkezdtünk a csempész frakcióval, vagyis a Smugglers-szel, és a föld alatti birodalmak kiterjesztésével próbáltuk minél jobban bebiztosítani a pozíciónkat. Elsőként értük el a 10.000 hegemóniát, amely alapvető változásokat fog hozni a játékban, azonban nem lehet azt mondani, hogy könnyű dolgunk lenne, hiszen elég erős ellenfeleket kaptunk, így most ebbe a kalapba a Harkonnenek, a Corrinok, valamint az IX Vernius ház is belekerültek. Hogy mit tudunk ezzel kezdeni, hamarosan meglátjuk. Ez a pénteki stratégiák, a főcím után kezdünk! A szokásos módon akkor nézzünk egy kis helyzetjelentés, helyzetértékelést, hogy mi is történt itt. 10.800 hegemóniával vezetünk a hegemónia versenyben, messze le vannak maradva tőlük a Harkonnenek, a Verniusok és a Corrinok is, ez azonban nem jelent semmit. A Harkonnenek hadat üzentek nekünk, annak ellenére, hogy meg nem támadási szerződést kötöttek velünk, illetve annak ellenére, hogy egy sereg egyéb megállapodás, többek között kutatási, kereskedelmi és így tovább megállapodás volt közöttünk, amivel pestiesen szólva nagyon megszívták, mert az ilyeneket a játék erőteljesen bünteti. Nyilvánvalóan, hogyha Atreidesek lennénk, akkor még inkább büntette volna, de így is megkapták a maguk is megérdemelt büntetésüket azért, mert elárulták a csempész frakcióval kötött egyességüket, valamint meg is támadtak bennünket itt az előző részben, Tabmach-nál, azonban ráfaragtak, mert hogy a Smugglers az visszavágott, megmérgeztük a katonáikat, és ezáltal pedig meg is tudtuk futamítani őket. A továbbiakban arra kell figyelnünk, hogy meg tudjuk tartani ezt az előnyünket, illetve hogy jobban tudjunk állni hegemónia szempontjából, valamint a Landsraadnál is. A Landsraadnál is mi vezetünk jelen pillanatban, valamint a hegemónia szempontjából is, ami a növekményt tekinti, az is nagyon szépen alakul, viszont erre vigyázni kell, mert amint megközelítjük a 30.000 hegemóniát, akár egyéb frakcióktól is számíthatunk támadásra. Ha az ellenfeleinket nézzük, a Harkonnenekről már volt szó, a Corrinok borzasztóan brutálisan erősek, ahogyan szoktak, és ráadásul igen komolyan fáj a foguk az IX Vernius ház területeire, amit nagy valószínűséggel meg is fognak szerezni. Legalábbis jelen pillanatban Verniusék elég harmad gyengének tűnnek, úgyhogy szerintem nekik sok babér már nem fog teremni. Viszont nekünk folytatnunk kell a beszivárgást annak érdekében, hogy ne legyen probléma, valamint meg kell erősíteni a belső elhárítást is. Itt tartunk, tehát most 10.800 hegemóniánál, és a 10.000 hegemónia az nem csak azt jelenti a csempészeknél, hogy most már például itt is tudunk majd föld alatti bázist építeni, ezt rögtön meg is tenném, de nézzük, hogy mik közül lehet választani. A Spice Traffickers, ez egy nagyon kis aljas épület, 15 darab fűszert fog termelni minden egyes aktív Harkonnen Harvester után. Rögtön meg is nézem, hogy hány harvesterük van itt Arkmoorban, Daldudban, és egyelőre mást most nem látok, tehát ez azt jelenti, hogy 30 darab fűszert kaphatnánk pluszba, ami nem lenne rossz, mert az tulajdonképpen majdnem a mostani fűszertermelésünknek a fele. A következő a Contraband Hub,
Ha kifosztjuk a Harkonnen falvakat, akkor 50%-kal több nyersanyagot tudunk szerezni. Nem nagyon tervezem kifosztani a Harkonnen falvakat, ez pedig a Laundering Network. 30 Solaris-t fogunk kapni a főbázisban minden egyes legnagyobbra fejlesztett Economy District után. Hát én azt gondolom, hogy talán ez a legnagyobbra fejlesztett gazdasági kerület, mert hogy itt már ez betelt, tehát többet már nem tudnak építeni, itt ez még nem tett be, de nem is gazdasági, itt meg még 2 darab kell. Ugye azért is rögtön jó ez, mert hogy látjuk azt, hogy nekik milyen épületeik vannak, tehát így például van nekik egy követségük, ez ebben fog segíteni, hogy 10 darab láncrád megítélést kapnak többek között, az ügynökeik gyorsabban termelődnek, van nekik egy toborzó irodájuk, ez a munkaerőben fog segíteni, illetve több vizet fognak termelni, valamint még gyorsabban termelődik az autoritás, illetve a Solaris is. De hogyha mondjuk összehasonlítom a mi részünkkel, hát nagyjából azonos a fejlettség, csak mi még katonai épületet nem fejlesztettünk ki. Nézzük tovább. Itt is meg lehet azt csinálni, hogy mindenfajta bombákat helyezünk el. Lehet, hogy ezt érdemes lenne bejátszani, hogy azért ne érezzék magukat olyan nagyon kellemesen, bár nem tervezem őket megtámadni, de azért elképzelhető, hogy mondjuk 1-2 rejtett dinamit megtenni a hatását. Itt van ez a Beacon Network, ami minden egyes katonai egységnek a Harkonnen területen belül 2-vel több páncélzatot fog adni. Ez jó lehet. Egyébként ez még akár jobb is, hogyha esetleg átportyázunk a Harkonnen területekre, ami egyáltalán nem kizárt, illetve van a fegyverkereskedő, vagy viszonteladó, ami 5%-kal több erőt fog jelenteni az egyes katonai egységeknek, hogyha van egy maximumra felfejlesztett katonai kerület. Egyelőre még nincsen, ahhoz még hiányozna egy ilyen piros épület innét. És nézzük az űrbéli fejlesztéseket. Egyel több beszivárgó cellát lehet elhelyezni a Harkonnen területen belül. A következő, hogy a Harkonnen ház hozzáférést nyer a Smugglersnek a csempészáru ajánlataihoz, és amennyiben ez sikerül végrehajtani, akkor 250 intelt fogunk nyerni, és végül az aktivisták főhadiszállása, hogyha van egy furra felfejlesztett űrbéli kerület, mint például, hogy itt még nincsen, de ha egyet megépít, akkor az már furra felfejlesztett lesz, akkor 40-nel több lesz a maximális influence. Kell nekem ez a Spice Traffickers, hogy több fűszert termeljünk, és utána pedig jöhet még az, ami megerősíti majd a katonáinkat a Harkonnen területeken belül. És ami nekünk még feladatunk, hogy visszahívjuk a Harvestert, mert hogy az veszélyeztetve van a féreg által, és egy Underworld Headquarters-ünk tönkrement, de azért, mert hogy a Corrinok elfoglalták, viszont igazából csak kifosztották a dolgot. És ilyenkor automatikusan a föld alatti bázis is megsemmisül. Jó, nézzük még tovább, mert hogy hősöket is kell választanunk, plusz nem ártana még a Corrinokhoz is beszivárognunk, akkor kezdjük itt a Corrinok beszivárgásával. Ugye gyakorlatilag ez a főhadiszállás alatti, föld alatti birodalom, ez a kiterjesztését jelenti a mi Siege-ünknek, illetve a mi főhadiszállásunknak, de mindig választanunk kell, hogy melyik épületet választjuk. Itt én azt gondolom, hogy itt nincsen furra felfejlesztett épület, tehát akkor lehet, hogy érdemes lenne
talán aláaknázni őket, nem, ők messze vannak, az, hogyha tudunk kapni még egy beszivárgó cellát a korrinoknál, az nem lesz probléma, mert ezek nagyon csúnyák tudnak ám lenni. És akkor még itt van az IX, és akkor már ne végezzünk félmunkát, szivárogjunk be oda is, ide is 2 helyre lehet beszivárogni. Nem olyan nagyon jó épületek vannak már, de esetleg, mivel jóban vagyunk, ez a csempészáró ajánlat, ez mehet. És akkor még egyrésztről itt van a reverendás anya küldetés, ez már ismerős lehet a korábbi dűnékből. Ha tudnánk a Harkonnenekkel egy meg nem támadási szerződést kötni, akkor nyerhetnénk egy ügynököt Bene Gesserit képességekkel. Próbáljuk is ezt most meg. És úgy tűnik, hogy belemennek. Jó, akkor ezt megbeszéltük. Ezzel megszereztük a reverendás anya küldetésért járó Bene Gesserit, ügynököt is, amely 2 ügynöknek megfelelő információs szintet fog szállítani nekünk. Jelen pillanatban pedig, amire szükségünk lenne, a Solaris az mindig jól jön, de maradjunk az autoritásnál, 2-vel több autoritást fogunk így szerezni. És akkor még hőst is tudunk választani. Tegyük is ezt meg. 2 darab hős közül lehet választani szokásos módon. Ez a Driskv, illetve a Banerjee. Driskv azért lesz jó, mert hogy a saját földi egységeink 30%-kal kevesebb sebzést szenvednek, illetve nagyon nagy hatótávolságon fel tudja ismerni a lopakodó egységeket, illetve az ellenséges fegyverzetnek a felét figyelmen kívül tudja hagyni. Ez eléggé jól hangzik, valamint a következő kémtevékenység, amit végrehajtunk a területen belül, az nem fog kerülni semmibe. Ez egy olyan képesség, amit nem passzív képesség, hanem ki kell oldani. Banerjee, aki a biztonsági szolgálatnak a feje, egyrésztről az egységek azok regenerálódni fognak a falvakban, az Underworld Headquarters-eknél, tehát a föld alatti birodalmakban, amennyiben azok nem állnak támadás alatt. Másrésztről egy sikeres ütközet után minden egység visszanyeri a tartalékát, harmadrészről pedig 3-mal több erőt és páncélt fognak kapni a Smugglers területen kívül. Ez is elég jó hangzik. A következő pedig, hogy a közelharcban 10%-kal csökkenti az ellenséges egységeknek a sebességét, illetve 2 darab ilyen scavengers katonát lehet létrehozni a Banerjee közelében. Nehéz a választás, de végül akkor most Banerjee-t választom. Talán kicsit kifinomultabb, de az a 2 darab katona az meggyőzött. Menjünk is akkor tovább, itt még szereztem influencet, és mehet még beszivárgó cella a Harkonneneknek is, valamint jöhet ez a védekező szabotázs, illetve el kéne érni a ligánál egy nagyobb információs szintet annak érdekében, hogy egyéb jóságokat is tudjunk csinálni. Például mondjuk férget hívjunk a régióba. A korrinokhoz pedig kezdjünk el beszivárogni, mondjuk ide. Közben lecsapott a homokvihar is, és itt pedig az ornitopterek vigyáznak a mi harvesztereinkre, valamint kaptunk egy jó kis támadást is, de hát ez nem igazán érdekes, mert ezt itt el fogják intézni.
ilyen közel van a Corino bázis? Na jó, akkor ezt én biztos, hogy alá fogom aknázni. Azért, mert hogy a Corinok létre tudnak hozni 2 darab bázist is. Van egy ilyen képességük, és ezt most meg is tették. Múltkor, amikor Corinokkal játszottunk, mi is csináltunk egy ilyen jellegű lépést. Jó, jöhetnek itt még katonák, illetve jöhet még fűszer is. Ezt egy picit lejjebb lehet venni, és akkor nézzünk újabb fejlesztéseket. Az Arrakis gazdagsága, ez jöhet 10-zel több lesz minden egyes speciális régió után, a Solaris termelés, valamint az Solaris termelés is 2%-kal megnövekszik, ez már majdnem ki is van fejlesztve, utána jöhet a Parallel Training és az Industrial Scavenging. Most már menjünk rá egy kicsit a military fejlesztésekre is, és ide Fenitbe is elhelyezek egy beszivárgó cellát. Valamint, mivel középjátékban vagyunk, most már el kéne kezdeni építkezni a nagyobb volumenű épületeket is. Itt van például a ligának a szárnya, amellyel elegendő liga szívesség esetén majd tudni fogunk jó kis repülőgépeket, illetve légijárműveket építeni. Úgy állunk, hogy még egy ügynököt el lehet helyezni Harkonnenéknél is, illetve a Corinoknál is. Akkor legyünk igazságosak, helyezzük el a Corinoknál. Sikerült még 2 embert idehozni, és itt van a mi hősünk is, aki majd tudni fog 2 darab Scavengers-t előhozni, amennyiben ez szükséges lesz. Nézzünk újabb területek után, ez 149-be kerül, ezt rögtön be is húzzuk. A hegemónia miatt kelleni fog, utána pedig jöhet ez is. Itt 1-2 zsoldost át tudnék passzolni, viszont szerintem ide jöhet egy légitámaszpont, valamint ide sem fog ártani, illetve a Corinoknak a körmére kell itt is nézni. Ó, hát ez gyönyörűség itt. Nem egy para. Be is húzzuk, és utána pedig jöhet majd Gur is, amennyiben már megvan a szükséges autoritás. Közben az ornitopter szorgosan földerít, és pénzünk is van dögivel, szerencsére. Nézzünk egy military épületet, szerintem mondjuk ez a parancsnoki épület, ez pont jó lesz, 10-zel több parancsnoki pontot kapunk, azzal lehet felfejleszteni az egységeket, majd azt mindjárt meg is fogjuk tenni, és 30%-kal csökken az egységeknek a fenntartási költsége. Ami eléggé fontos, mert azért, ha azt nézem, 66-ot költünk most rá, nem annyira durva, de azért mégiscsak érdemes figyelni. Ja igen, és majd itt lehet atombombát is kifejleszteni, de ehhez majd fuel cell, vagyis üzemanyagcella kell. Üzemanyagcellát pedig majd itt lehet Araluhban hozni. Újabb láncrát tanács, és nagyon vezetünk a szavazatoknál. Ettől függetlenül most bőven van pénzünk, hogy adjunk egy jutifalatot, mondjuk ide, hogy 50 új kaft részvényt kapjak, no pláne kaft részvényt azt venni is kell majd. Itt ez, hogy 50%-kal csökkenjen az űrbéli fejlesztéseknek a sebessége, ezt nyilván nem szeretném, illetve az sem, hogy 50%-kal csökkenjen a katonai fejlesztéseknek a sebessége. 50 új részvényt viszont szeretnék. Nézzük, miből tudunk főzni. Tehát nekem van
összesen 540 szavazaton, mert lefele kell kerekíteni, és még a Verniuszéknak van 460 szavazatuk, de a Verniuszékkal elvileg jóban vagyunk. Ami azt jelenti, hogy akkor erre áldozok 250-et, ezt természetesen mind a kettőt ellenzem, és erre is szavazok, de nem olyan nagyon nagy mértékben, mert szeretném majd a fejezeteket is támogatni. Az űrbéli fejlesztéseknek a lelassulását nem szavazták meg, a katonai fejlesztésekét igen. Nem meglepő módon a Vernius és a Harkonnen szavazott mellette, nekem pedig van 50 új KAFT részvényem, a kisházak is mellettem szavaztak, itt ezt utcahosszal megnyertük, illetve a tanács szemét még tudom egy kicsit támogatni. Hát meg is teszem, amennyire tudom. De igazából még ezt a Water Service Union-t is lehetne, de azt hiszem, hogy inkább csak egyet támogatok, mert hogy ez hasznosabb lesz. Illetve itt van a tanács szónoka, amivel egy darab ilyen kimenetet ki lehet cserélni, az sem egy rossz, de hát nyilván a végső cél az majd ez lenne. Rendben van, nézzünk részvényeket. 14%, részvényem most már 16. Többiek egyelőre le vannak maradva, kisházaknak van 62%. A korinokkal van egy olyan érzésem, hogy nagyon kell vigyázni, de azért is építem ide ezeket a jóságokat, és 2 itt átreptetek. Hamarosan pedig indulhatunk Gurt is meghódítani, utána pedig jöhet majd Gunmon is, bár ezek már közel vannak a Harkonnenekhez. Fűszerre most nem lesz szükségem, Intel viszont jöhet. Illetve itt van ez a Sindud, ezt jó lenne behúzni, csak közben ugye közé ékelődött a Corrino bázis, ami nem annyira jó. Jó, a hegemónia az eléggé tartósan jónak néz ki. Jó. Itt már jöhetsz is visszaérte. Az Orni ugyebár azért van oda téve, hogy magától is visszahozza, de már nem bízok benne. Mi az, ami még ide jöhet? Fuel Cell Factory, ezt mondtuk is. Ahhoz azonban, hogy Fuel Cell Factory-t építsek, a katonai fejlesztések kellenek, ezek meg is vannak. Mehettek. És nézzük tovább. Harkonnenek megint nagyon mozgolódnak. Kíváncsi vagyok, hogy megint meg akarja szegni az egyességünket. Nagyon nem leszünk jóban akkor. De elég sokan vannak. Támadjátok meg inkább a korrinókat. Én azzal jobban kiegyeznék. Van 3 darab ilyen emberke. 4 zsoldos katona. És még tudunk csinálni majd ilyet. Ebből a Free Company-ből még jöhet 2. Nem baj, hogyha van egy erősebb hadseregünk. Harkonnenék ajánlanak nagyon sok pénzt, Plus Creator, Influencer, Intelér és fűszerért cserébe. Most elfogadjuk. Az Intel az nem annyira durva, amit kértek. Ez jó, a Láncrát tanácsnak az épülete 200-zal több lesz a maximális influence, és 50%-kal kevesebb, hogy az egyes fejezeteket, itt találhatóak a fejezetek, támogassuk. Ez jöhet is. Akkor most számíthatunk egy Corrino támadásra. Ez nagyon nem jó. Akkor ti gyertek vissza ide. Valahova. Bár viszonylag gyorsan fogjuk tudni elhárítani ezeket az embereket. Ti gyertek vissza ide. Most az a kérdés, hogy hol fognak támadni a korrinók.
hol tudnak egyáltalán támadni. És kellene nekem még pénz, amihez az kéne, hogy még terjeszkedjünk. Itt például egy ilyen gazdasági épület jöhet. Lehet, hogy egy kicsikét naivitás megbízni ennyire a Harkonnenekben, de most úgy tűnik, hogy itt a Corrinok fognak támadni, már látom is. És ezzel van a baj, ezzel az Artillery Drone-nal, mert ez iszonyatos sebzéseket tud kiosztani. Próbáljunk meg egy megelőző csapást. Egyrésztről itt. Hú, hát ezt itt 2 oldalról kapjátok az áldást. Jó, ez tetszik. Ez egyszer. És közben egyébként föl is kéne fejleszteni a katonáinkat. Scavengert azt föl lehet fejleszteni erre, hogy a felét figyelmen kívül hagyja a mechanikus egységek és épületek pajzsának. Ez például jó lehet a Corrinok drónjai ellen. Ennek ki tudjuk terjeszteni a hatótávolságát. Ez a fejlesztés, ezek a töltények, ezek plusz erőt fognak kölcsönözni, attól függően, hogy milyen messze van az egység, egészen plusz 5 erőig növekedhet. Igen, ilyenünk még egyelőre nincsen, de majd a későbbiekben lesz. Még ki sem próbáltam ezeket a scavenging drónokat, illetve a Free Company-nek is nézzünk egy ilyet. Ez például távolsági támadás nyer, ez is jó lehet. Akkor most már föl van szerelve mindenki. Jó, támadjunk szerintem. Aha. Már a drónok ide is jöttek. Készenlétben vannak, ott látszik a hatósugaruk. Most azt kéne elérni, hogy ne kerüljünk bele ebbe a hatósugárba. Mert akkor már itt lőnek is, ott van. Úgyhogy most szerintem folyni fog egy ideig ez a macskaegér játék. De megszívjátok, gyerekek, mert hogy bőven hatósugáron belül vagytok. Így fokozatosan majd akkor legyengítjük őket. Kéne még valami, amivel még több fűszert termelünk, illetve le is tudom venni a fűszertermelést. Nem ártana itt megtámadni, de ez mondjuk azért szép elképzelés egyelőre. Itt vannak 3-an. És maga a hős is itt van, jó? Akkor a hős csináljon nekünk 2 ilyen scavenger, és jöhet Gurnak a megtámadása. Itt közben a Harkonnenek bajban vannak Fanidben. Mi pedig kivégezzük a Gúri emberkéket. Be is húzzuk, ugyan ki is lehetett volna fosztani, de most van elég pénz. És akkor nézzünk még egy katonai fejlesztést. Barrak. Szerintem egyértelmű. 10%-kal több lesz a katonai egységeknek az egészség, és 30%-kal több tapasztalatot fognak nyerni a katonák. Jöhet Intel, itt pedig tudunk majd még egy Fuel Cell Factory-t létrehozni. Tulajdonképpen ezt itt azért volt hálás dolog behúzni, mert gyakorlatilag ez abból a szempontból érinthetetlen, hogy távol van a többiektől. A helyzet az, hogy én ezt megtámadnám, akkor azzal nagyon földühíteném a Corrinókat, mondjuk megérdemelnék. A tanács szeme az
jöhet nekem. Most nekem van mennyi? Még mindig vezetek. És akkor ezt megszavazom magamnak. Ezt viszont ellenzem leghatározottabban. Egyébként már a Harkonnenek is elég jól följöttek szavazatok szempontjából, mert 420 szavazatuk van, illetve hát ezt is akkor egy kicsit megszavazom magamnak, mert végülis miért is ne. Jó, nézzük. Jó, ezt ellenezték, ezt a Harkonnenek nyerték, ezt viszont én. De nagyon kevésen múlt egyébként, még egy valamivel több szavazatot ide tolok nekik, akkor én nyerem meg, közben itt Karnóban is problémák vannak, jó van, ez nem baj. Jöhettek ide a határvidékre. Itt pedig tudunk még egy Fuel Cell Factory-t építeni, valamint vannak különböző egyéb épületek, mint például egy nukleáris siló. Hát miért is ne raknánk le ezt? Elrettentésként jó lesz az. Ide pedig majd, hogyha lesz megint Harvester, akkor jöhetne egy Spice siló. Eléggé jól állunk, de nem szabad elkényelmesedni, mert ebben a játékban azért simán lehetnek váratlan meglepetések is. Úgy tűnik, mintha egyek kevesebb ügynökünk lenne a Harkonneneknél. Azt majd pótolni kell. És itt tudtunk volna ilyen Banshee-t építeni, hogyha majd lesz elegendő ilyen fuel cellünk. De majd mindjárt lesz, mert itt majd még tudunk építeni üzemanyagcellagyárat. Szinte egyszerre lett kész az Arrakis gazdagság és a parallel tréning. Jöhet ez az ipari takarítás vagy söprés, ugye scavenging, azt leginkább söprésnek vagy takarításnak lehetne fordítani, a scavenger meg akkor a söprő lenne, én akkor inkább csak nevezem scavengernek, és akkor utána még nem tudom, de talán mondjuk ez a benszülött vámosok, ez jöhet, mert ezzel több autoritást lehet termelni, valamint kevesebb autoritás is lesz a további területeket behúzni, bár amit már be lehet húzni, az leginkább itt Gunmon, Lampo és majd Asesek, de ezek mind közel vannak a Harkonnenekhez. Közben úgy tűnik, hogy túlhajtották a jó népet, meg keményen kelnek föl ellenük. Nézzünk még, hol tudunk Underworld Headquarters-eket csinálni. Itt például mondjuk ezt le lehetne szívni. Ez is üres itt. Ezt mondjuk nem kéne, hogy elfoglalják a banditák, de nem fogják. Közben mi is kapunk egy jó kis támadást. De hát le van ejtve, mert rengetegen vagyunk itt. És a Harkonnenek meg ide beszorultak. Eléggé sokan vannak. Nem lehetne ide hívni egy férget? Úgy elnyeletném őket. Csak akkor a Harvestert kell visszahívni. Aha. Most úgy tűnik, hogy ők is vetélkednek velük. Mi mondjuk most nem vagyunk háborúban a Harkonnenekkel, de ami őket gyengíti, az csak jó nekünk. Közben itt már a Corrinok elkezdtek felfejlődni. Lehet, hogy akkor a császári csapatokkal kéne megcsinálni azt, hogy kinyírjuk. Jöhet még Solaris. Lehet a Water Sellers Union-t majd támogatni. Sajnos most a Harkonnenék nyerték meg ezt a tanácsnak a szemét, és Lancelot megítélésben pedig úgy állunk, hogy mi vagyunk a legjobbak, de a Harkonnenek is itt vannak mellettünk. Ja, és amit mindig elfelejtek, részvényt vásárolni.
Harkonnenék többfajta egyességet ajánljanak, pénzt fizessek, Intelt, Pluscrate-et, hát nem fogok, mert az előbb is megszektétek. Úgyhogy tettek egy szívességet, de jó nagyot. 2-vel több Solaris-t kap, aki megnyeri ezt a vízárusítóknak az egyesületét minden egyes pozitív víz után. Jelen esetben mi akkor 44 Solaris-t kapnánk. Jó, hát akkor támogassuk. Nekünk végül is most ez már csak fél pénzbe kerül. Jöhetnek még egységek. Most valami miatt a zsoldosokat azért érzem jónak, mert hogy nekik nincsen fenntartási költségük, csak egyszer kell kifizetni. Ide jöhet egy Arrakiszi ügynök, aki felgyorsítja majd a gazdasági fejlesztéseket. Mindjárt kész lesz a nukleáris siló. Innét eltűntek a Harkonnenek. Ide viszont, hogyha akarok, akkor hívhatok egy férget. Lehet, hogy meg is fogok ide tenni. De itt meg azért nem tudok, mert hogy nincsen homok. Kiszabadult az ellenséges ügynök. Hova hívjunk? Hívjunk ide? Hívjunk ide. Szórakoztató, hát ha valamit sikerül elnyeletni, és közben már akkor még egy dobolót kioldok. Na, ott hullámzik az a homok, hullámzik, azaz! Ott a beosztásod, apukám! Úgy szépen, puff. Jó, el is nyelte. Mondjuk, ha többet nyert volna el, az jobb lett volna, és közben meg a Corrinok támadnak. De nagyon jó. És itt is fölvonultak. A kis rohadékok, de nem baj, most majd mindjárt kaptok a pofátokra. Menjetek vissza! És miért? Azért, mert ott a féreg. Jó, akkor a következő az lesz, hogy szépen megmérgezzük őket. Jó, ezt az artillery drone-t, mint a szél nyírjátok ki, mert ez nagyon veszélyes, de közelebbről nem tud semmit sem kezdeni. Jó, menjetek tovább, tovább, itt. Hála jó Istennek, már itt van. Ez, plusz még kaptok 2 Scavenger-t. Ez nem jó ötlet. Azt nem fogjátok ott megnyerni, bármennyire is erőlködtök. Annak örüljünk, hogyha most meg tudunk menekülni a Corrinoktól, de szerintem ez menni fog. Csak, please, menjetek vissza a kőre, érted? A kőre, ott. Hát egyet azt elvesztünk, de úgy tűnik, hogy meg tudjuk őket futamítani. Jó, remek, csodálatos. Igen, na pontosan ez az, ami miatt ezek a katonai műveletek baromi hasznosak. Mert ezzel lehetett ezt megcsinálni. Föl lehet tölteni a nukleáris silót. Igaz, hogy 5000 pénz. Hát kibicnek semmi sem drága, jó van, töltjük föl. És még mindig itt vannak a Corrinok. És mi is vesztettünk ám. Jöhetnek még free company-k. De úgy tűnik, hogy szépen fölmorzsolódtak, aminek nagyon örülünk. És most már sokkal kevesebben jönnek a nagycsászári hadsereg. Egy kicsit elrontották ezt a dolgot. Meg hát lehet, hogy nem számítottak erre a mérgezésre. Jó. Igen. Ja, ezt még frissen húztuk be. Ide is jöhet egy ilyen military történet.
Viszont a császárnak a katonáit remekül meg tudjuk futamítani. Ó, és még lövik is őket, nagyon gyönyörű. Közben pedig ide azt mondtam, hogy Fuel Cell Factory jöhet. Szükségünk van-e pénzre? Pénzre szükségünk van, de ha mondjuk 50%-kal tudom csökkenteni a fenntartási költségeimet, az még jobb. Úgyhogy akkor legyen ez. Egyszer. És mind a kettőt megszavazom. Egyrésztről ezt. Mondjuk úgy egy 170-et adok neki. Ide pedig 200-at. Az a kérdés, hogy a Harkonnenék tudnak-e erre aspirálni. Na, úgy látom, hogy tudnak. Jó. 250, nézzük hogyan. Már megint megelőztek, de 50%-kal kevesebb a fenntartási költségem, plusz még a 2 láncrát büntetőt is ők kapták, viszont az a jó dolog, hogy ezáltal majdnem 500-as a profit. Ez jöhet. És akkor még mindig itt nyomorékoskodnak ezek. De hát már nem sokáig. Közben sikerülhet ezt elérni, de szerintem inkább fura fölépítek egy falut. És az akkor úgy egyszerűbb lesz. Nincs elég parancsnoki pontunk. Ugye megoldjuk. Lehet, hogy egy kicsit meg lehetne szivatni ezt a Corrino bázis. Nem tetszik ez itt nekem. Menjetek vissza, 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 vissza. Be tudunk-e húzni még területet? Szerintem itt délen lenne érdemes próbálkozni. Hogy akkor induljunk is neki. Itt ezt a Kulnunt. Mert ez sokkal kevésbé veszélyeztetett. Először a Kulnun, utána pedig az Arn Anim jöhet. Itt szerzünk némi autoritást, itt a gazdasági fejlesztéseket. Menjél vissza, és te is menjél vissza. Az tök vicces, hogy ott volt az ornitopter oda rendelve neki, de akkor lehet, hogy nem kapcsoltam hozzá, és elnyelte a harvesteremet. Na most ezt a research dolgot, ezt a command point dolgot viszont gyorsba meg kéne oldani. Ilyen gyengék vagytok? Mik vagytok ti? Ja, zsoldosok. Hát, azon nem vagyok meglepődve. És kész is van. Atombomba. Na most azért azt tudni kell, hogy amennyiben ezt kilövöm, az 500-zal csökkenti a láncrád megítélést. Tehát így elrettentésnek jó, de nem biztos, hogy ezt használni fogom. Fuel Cell Factory, az viszont jöhet, hogy tudjunk repülőgépeket is építeni, ez megvan, húzzátok be. Közben ezek meg elveszítették az energiájukat. Jó van, akkor gyorsan húzzátok be. Kaftrészvények. Hát sajnos messze vagyunk a jótól. És jöhet még ember. Mindenki hozzon magával még egy embert. Amúgy simán levegőbe tudnám röpíteni a Corrinóknak a bázisát, de nem vagyok hülye, hogy a láncrád megítélésemet tacsra vágjam. Ezzel is meg vagyunk, 17.500 hegemónia, jöhet 10 ligaszívesség. És a következő, ez az Arn Amin lesz. Egyrésztről föltöltöm ezeket, másrésztről pedig jöhet
egy repülőtér is, hogy hatékonyabban tudjuk az egységeket elszállítani. Mert szerintem akkor a Free Company-vel ezt, vagy akár ezt is be lehetne támadni, de jobb lenne ez az Arn Anim, mert hogy itt van fűszer. Hoppá csak. Toljuk csak föl a fűszertermelést. Így nem leszünk jóban egymással. Nézzük, mi van még. Jó, 45 autoritás, az már jöhet is. Itt készen vagyunk. Na ez nagyon jó. Valuable trinkets. Nem a sziecsek miatt elsősorban, hanem mert a Crafts Workshophoz hozzá tudok férni, és akkor ezáltal még több pénzt tudok termelni. Egyrésztől megvesszük a licenszet az IX-től, illetve a Crafts Workshop-pal azt hiszem már majd még hegemóniát is lehet termelni. Közben itt húzzák be Taptárt a korrinok. Nekem viszont Arn Anim mindenképpen kelleni fog. 60 liga szívesség, mindjárt fizetés, nem probléma. Termeljük a fűszert, mint az állat, és repüljetek, gyerekek. Ezt a nagy épületet is ki kéne valahol oldani, ami megnöveli a termelést a szomszédos régiókban, de akkor olyan hely kéne, hogy több szomszédos régió van. Ez néz ki a legjobbnak. Csak ide meg már nem lehet, mert hogy csak egy főépület lehet, nem baj, akkor ide rakjuk ezt a nagyobb épületet. Ilyenkor a középjáték vége felé már elég jó dolgokat lehet csinálni, megvan a szükséges fűszer, le is veszem, és indulhat a támadás. Ez is jó lesz, mert ez arra lesz jó, hogy meghalt katonai egységeket Solaris-szal tudjuk konvertálni, és 20%-kal többet tudunk nyerni a falvak kifosztásából. Plusz, mert még a korrinoknak is beszivárgott cella. A tanácsszónokát most már jó lenne megnyerni. Az meg, hogy mindenkivel békét kössünk, az nem lenne rossz, de kettővel úgyis békét kötöttünk, csak a korrinokkal állunk hadba, akikkel szerintem gyorsan meg fogok tudni oldani egy békét. Menjen ez a tanácsszónokat teljes erőbedobással, mert azzal úgysem fognak tudni konkurálni a Harkonnenek. Mondjuk így 500-ra, és akkor még a maradék 50 szavazat, hát igazából nem érdemes, viszont egy kicsit szivassuk a Harkonneneket. Jó, ezt utcahosszal nyertem meg, ezt szegény IX-iek kapták, és a Harkonnenek mindenkivel jóban vannak ezáltal. És nem tudok békét kötni a császárra, de azért, mert nincsen elég influencerem, de ez mindjárt meg fog változni. Ezt lehet, hogy egy kicsit alulméreteztem, de nem baj. Itt van a kis aljasságom. Bár érdekes módon, minthogy ez rájuk nem hatna. Megálljatok. Visszajövök. Nagyobb erőkkel. Ja igen, mert hogy ugye az a probléma, hogy sokkal kevesebb az erőnk azáltal, hogy nem túl sok parancsnoki pontunk van. Jó, akkor legyen inkább az, hogy kinyírjuk ezeket, mert túlságosan sok lett itt a jóból, és akkor ide jövök még egy párral. Tekintettel arra, hogy most a Harkonnenek úgyis mindenkivel jóban vannak, és akkor mindjárt ezzel a barommal is kötünk egy meg nem támadási paktumot, ez meg is van, és akkor jöhet ez is, ami pedig titeket illet, akkor nyugodtan nyírjátok ki mind a kettőt, mert akkor újra rendben leszünk a parancsnoki pontokkal. Gyengék, mint a harmad, de most már rendben vagyunk a parancsnoki pontokkal, most már vége a jó világnak, gyerekek.
és bizony eljött az idő, hogy lehet támogatni a Dűne vezetőjét is, amely a diplomáciai győzelmet jelentheti, de csak akkor, hogyha 30 napig fönn tudjuk tartani ezt az állapotot. Közben itt Hatkelomba felszabadítottak sajnos egy falut a korrinok, ami azt jelenti, hogy azzal egy időben az Underworld Headquarters is megsemmisült. Ott van ez így. Sikerült már elfoglalni? Fantasztikus. Akkor jöhet ez, és most akkor tudunk még építeni. Erre egyébként nagyon kell figyelni, hogy mennyi parancsnoki pontot használunk el. Most jöttem rá, csak hogy ez mennyire fontos. Fuel Cell Factory. Korrinok még eltávolítottak egy beszivárgó cellát, nem baj, visszakapjátok. Az ne legyen probléma. És még jöhet ez a kis Jolly Joker. Mérgezzük meg az ellenfelet. Autoritás. Ez sikerült elérni, 19.600 a hegemónia, és jöhet egy újabb refinery. Itt mi a helyzet? Ja, ez a zonális sivatag, ami tulajdonképpen senkié. Kéne nekünk ilyen nagyobb repülőgépeket is építeni, de ehhez üzemanyag cellák kellenek. Nézek valami fejlesztést, hogy hogyan lehetne növelni az üzemanyagcellákat, itt is van. Geotermikus kondenzátorok 10%-kal növeli az üzemanyag cella termelését, valamint szoláriszt és vizet is fognak ezáltal termelni. Leesett már a Craft részvényára, de hogy esett, csak egyre feljebb megy. Ezek itt föl vannak töltve. Crafts Workshops, ami 8-szal több hegemóniát is fog termelni naponta, és nézzük még, hol vannak speciális régiók, mert oda mind jöhet ez a Crafts Workshop. Támadás Tabmach ellen, de nem esünk kétségbe, vagy lehet, hogy mégis? Akkor menjetek így, bár itt az lenne a jó, hogyha oda tudjuk vinni a csapatot. Mindenestől. És akkor kicsit besegítünk neki. Ti mehettek a ligába annak érdekében, hogy nagyobb katonai műveleteket is tudjunk végrehajtani, és még itt van egy-kettő üres ügynök. Azt majd még el kell intézni. 7 nap, mire Láncrát tanács lesz. Kicsit meg kéne növelni az influence-et. Na, már megint Harkonnenek úgy döntöttek, hogy kell nekik egy jó nagy pofon, de adok én nektek. És közben úgy, hogy még azért üzletelni is akarnak, bár nem éppen kedvező feltételekkel, ezt lássuk be. Itt a doboló. Ezeket kéne itt elnyelni, de lehet, hogy túlságosan fönt vannak a hegyen. Na most ez itt a probléma, hogy most Korrinóék is hadat üzentek, illetve nem hadat üzentek, csak vége a meg nem támadási szerződésnek. Na, nagyon sokba kerülne. Megint csináljunk egy ilyet. Lehet még dobolót csinálni, és lehet részvényt is venni, mert tényleg tele vagyunk pénzzel. És ez még csak fokozódni fog. Jó, jöhet ez a sivatag csodái. 30%-kal több nyersanyagot fogunk ezáltal majd termelni, de most még akkor jöjjön ez a geotermikus kondenzátor.
Ó, apukám, na, ez egy durva támadás lesz, az egészen biztos. Ezért próbáljuk állni a sarat. Igazából még jöhetnek ilyen jó kis bérgyilkosok is. Elkezdtetek lefogyatkozni? Vagy mi lesz itt? Menjél vissza. Most úgy tűnik, hogy nem nagyon vettek más, de mondjuk én nem is támadnék nagyon, mert ugye itt a bázis az be tud lőni. Itt jöhet egy ilyen bérgyilkos, de ebből csak egy lehet. Itt nagyon fölterjeszkedtek ide, ráadásul még itt is probléma van, de itt mondjuk még ki tudok oldani 2 darab scavengert, és pont úgy command pointon is leszek. Jaj, de jó. Gyilkossági kísérlet a Harkonnenek részéről. Na, mit akarsz? Ha mindent odafizetem, akkor leállítod, mi? Nem fogom mindent odafizetni, de mondjuk 5000-et hajlandó vagyok fizetni. Na jó, 5009-et. Én viszont most meg tudnám gyilkoltatni a Harkonnenéket. Na jó, hát akkor kölcsönkenyér visszajár. Igazából. De még majd várok egy picit. Pörgessük föl mindenképpen a pénzt, mert ez így nem lesz jó. Hát azt mondom, hogy nem könnyű helyzetben vagyunk éppen most. Itt ugye, mint a tanácsnak a szónoka, tudom bármelyik kimenetet is megváltoztatni, most ezt nem akarom, hanem inkább ide adok egy jutifalatot, és akkor itt pedig ezre megyek rá teljes erőmmel, amennyivel tudok. 400 az összes. Megnyertem. Már legalábbis innentől kezdve 30 napig, hogyha ezt sikerül kitartani, akkor megnyerem a játékot. Na de hát 30 nap az még nagyon sok idő, és itt még azért lehet majd keményebb támadásokra is számítani, különösen, hogy mind a Harkonnenek, mind pedig a Corrinok hadat üzentek. Így most már belecsúsztunk a végjátékba, attól nem nagyon sírom össze magam, hogy a Harkonnenéknek 15%-os részvény többségük van, mert nekem még mindig több van. Nézzünk akkor még Harvestert, már megvan a szükséges fűszermennyiség, pénzünk meg annyi van, amennyit nem szégyellünk, szerencsére, de részvényt most nem vennék, mert nagyon-nagyon drága. És 27 nap a dűnének a vezetését, hogyha megtartom, akkor megnyerem a játékot. Na most az a probléma, hogy egy láncrát tanács még addig lesz, ami pedig azt jelenti, hogy egészen biztos, hogy arra lehet számítani, hogy még megpróbálják ezt leszavazni, mint ahogy a múltkor a Corrinoknál is ez megtörtént. Viszont most azt próbálom meg, hogy minél több influencet szerezzek, mert odáig, mire már én ezt meg tudnám nyerni, csak egyetlen egy láncrát tanács van. Tehát 15 nap múlva esedékes a következő, ha azt kvázi túléli az ember, akkor tulajdonképpen a zsebében van a diplomáciai győzelem. És jöhet még influence.
hegemónia tekintetében elértük a 21 000 hegemóniát, ami azt jelenti, hogy fölkerültünk a térképre. Meg tudnánk-e veletek egyezni? Hát meg tudunk, csak nem akarunk. Most így farkasszemet nézünk egymással. Az is egy jó móka. Itt még van 4 darab emberünk. Ez tulajdonképpen okés. Na, ezt kell überelni. A Harkonnenéket, bár nem lesz egyszerű, mert valószínűleg mindenki ellenem fog szavazni. Talán csak a Verniuszék nem, de még lehet, hogy ők is. Tehát akkor lehet, hogy marad a hegemóniai győzelem. Az sem most lesz még. Be tudok-e húzni én még más területet? Itt ezt még be tudom húzni. Ez talán neked nem ártana, fiam, ide jönni. De én így akartam, na mindegy. Te maradsz. És akkor ide gyere. Több oldalról kell megtámadni ezt a történetet, mert különben nem leszünk jóba. Most akkor ezt megpróbáljuk behúzni, ezt szerintem menni fog a hőssel, meg pláne. És akkor az még annyival több hegemóniát fog jelenteni. Tudok-e én itt még bármilyen Underworld Headquarters-t építeni? Sok minden nem. De mondjuk ez a 40-nel több influence, ez jól jöhet. Aha. Már korinok mozgolódnak. De ezt sejtettük. Nem baj, úgy meg lesztek mérgezve, hogy az csak na. Ezt behúzzuk. Ti mind a ketten jöhettek vissza, mert elég, hogyha csak egy marad itt. És utána majd mindjárt jön a felmentő sereg, mert nincsenek kevesen. Bár az enyémek sem. Nem is olyan rosszul állják meg a helyüket. Jöhettek ide hősöstül, mindenestül. Jó. Egyelőre tetszik ez a dolog, ahogyan meg tudjuk futamítani a császár katonáit. Ó, nagyon szép ez. Hát ez nagyon szép. Ez a baj, hogy a Harkonnenek mind ellenem fognak szavazni. Ó, mi van itt? Overlord, te jó Isten! Hogy néz ez ki? Ez elég durván néz ki. Majd kapunk pluszba egy ilyen támadást is. De ne aggódjál, hogyha nagyon ugrálsz, akkor kilövöm rád az atomot. De mit lehetne így csinálni? Vagy ez csak ilyen félelmetes, de annyira nem lövöldözik? Itt viszont... Hát, ha sikerülne már elnyeletni végre őket. Igazából lehet, hogy el kéne kezdeni ezt a Harkonnent meggyilkoltatni. Nagyon-nagyon sok pénzünk van. Csak az a baj, hogy közben nagyon erősek is lettek ezek a hadseregek. Jó, ez még jöhet. Ez is jöhet. És ez is jöhet. Ez kemény, de a Harkonneneknek több influencük van. 11 nap maradt hátra a Dűne vezetéséből, hogy megnyerjem a játékot, de sajnos van még egy láncrád tanács. Maxon van a láncrád megítélésünk, ami jó. Közben itt a Harkonnenék küzdenek, szerencsére. Na, a nagy pillanat, itt a láncrád tanács. Ez a Loss of Rights, ezt viszont én tudom
obstruktálni, és akkor ez okés, ez így most már jó, és akkor minden gyilkosságot le lehet állítani. Ja igen, mert én vagyok a tanácsszónoka is, tehát tudtam azt megváltoztatni, hogy ne szavazhassanak arról, hogy állítsak le ezt a Dune Governorship-et. Jó, tehát akkor ezt most így megerősítjük, erre ideadjuk nekik a cukorkát, hogy minden gyilkossági kísérletet állítsanak le, és akkor ezt én teljes erőmmel megtámogatom. 710, és akkor utánunk az özönvíz. És igen, minden gyilkossági kísérletet leállítottak, minden frakció elszenvedi azt, hogy egyel kevesebb autoritást termelnek a falvak, és minden frakció kap 3 láncrát katonát, viszont ami a lényeg, hogy nem csak, hogy leállítottuk a Harkonneneknek a gyilkossági kísérletét, hanem nem is kezdhetnek újabb gyilkossági kísérletet. Senki. Úgyhogy ha 9 napot kibírunk, akkor megnyertük a játékot. És itt van a finom 3 láncrád. Katona. Jöhet még influence. Ha valakivel tudunk békét kötni, az nem árt egyébként. Nem is igazából a Harkonnenekkel, hanem akkor már Shaddammal. És akkor innentől kezdve már csak a Harkonnenekkel vagyunk rosszban, bár hát azért ez az Overlord, ez azért több, mint aggasztó itt. És innentől kezdve elkezdett csökkenni az autoritásunk, mert azért ez egy nagy málusz, hogy ezt elszenvedtük, de nem baj, majd megoldjuk. Itt van még egy levitézlet Fremen tábor. Itt ezt még föl lehet tölteni, és 7 nap marad hátra a játék reménybeli megnyeréséig. Mit tudok én csinálni, hogy ez az autoritás ne csökkenjen olyan nagyon? Ez a intelt ad, Corrinok meg ki is pucoltak minden ügynököt, viszont most nem lehet gyilkosságot elkövetni. Veszek még részvényt, bár igazából sok jelentősége nincsen. Harkonnenékkel béke, kötés. Innentől kezdve mindenkivel békébe vagyok, én vagyok a Dune vezetője, ezek már nem fognak megtámadni, a Harkonneneknek amúgy is van más gondjuk, és az egyetlen egy dolog, amit meg kell oldani, hogy az autoritás az ne csökkenjen ilyen borzasztóan gyorsan. Biztos, hogy nem fogom elfogadni a Verniuszék gáláns ajánlatát, mert hogy az autoritásba kerülne. Mindjárt fizetés van, gyorsan be kell termelni, mert különben csökkenni fog a láncrád megítélésünk, és hogyha csökken a láncrád megítélésünk, az azért lesz nekünk rossz, mert akkor elüthet minket ettől a Dune vezetőségtől. Katonai fejlesztések fölgyorsulnak, vissza lehet venni. És megnyertük a játékot. Először arattam a játék folyamán diplomáciai győzelmet. Ennek örülök, hogy most nem hegemóniai győzelmet sikerült elérni. Izgalmas játék volt, akkor én ezzel megköszönöm a szíves figyelmet, de azért még maradjatok egy picit itt, mert azért még mutatni fogok valamit. Végül is mégiscsak csempész vagyok, de minden esetre így ez egy jó kis játék volt, sikerült diplomáciai győzelemmel megnyerni, és akkor ez lett volna a csempészház bemutatása, és tudom, hogy mindenki ilyenkor szokott elkapcsolni, de várjatok még egy picit a nagy durranásra. Szóval, a nagy durranás akkor most következik, ha már van atombombánk, akkor miért is ne használjuk?
Mindenkinek kellemes szép hétvégét kívánok, sziasztok!